Záhony sorsa egybefort Magyarországéval. Ezt mondta Sesták Oszkár Záhonyban a település várossá válásának 34. évfordulója alkalmában rendezett május elejé eseményen. A rendszerváltás követően nyilvánvalóan egy komoly visszaesés következett be a vasúti járműforgalomba. Aztán sok év telt el, ami hát ebben a Csipke-Rúzsik államban találta a várost, aztán néhány éve felvillant a kínai tranzitforgalomnak a lehetősége. Emlékszem, itt voltunk talán még a pandémia előtt, menet közben egy olyan vasútlogisztikai fejlesztés megnyitását lehetővé tevő fejlesztési elképzelés felvázolásakor, amely a városnak egy újabb jelentős logisztikai, az új időkhöz, az új sejemúthoz kapcsolódó logisztikai fejlesztési lehetőséget jelentett volna. Aztán nem csak a pandémia jött, hanem az orosz-ukrán háború is, amely ezt a fejlesztési lehetőséget legalábbis megállította. Reményünk szerint csak megállította, de nem akasztotta meg. Nyírbátor pedig újra várossá válásának 50. évfordulóját ünnepelte. 1973-ban kapta meg ismételten a városi rangot a település. Korábban évszázadokig viselte a városi címet, de az 1800-as években elvették ezt Nyírbátortól. Máté Antal polgármester a jubileum kapcsán azt mondta, Nyírbátor a térség gazdasági, kulturális és oktatási központja. Azt szokták mondani, hogy Nyírbátor újra várossá vált 1973-ban. Én úgy szoktam fogalmazni, hogy 73-ban kapott egy lehetőséget, hogy újra a térség meghatározó központja legyen, és az elmúlt 50 évben vált igazán várossá, azokkal a fejlesztésekkel, azokkal az átalakulásokkal, azokkal a civil szervezetekkel, vállalatokkal, intézményekkel, amelyekkel ma szolgáljuk az itt lakók, és nem csak a nyírbátoriak, hanem a környékben élők mindennapjait, akár a megélhetésről, akár a kultúráról, akár az oktatásról, akár az egészségügyről van szó. Nyíregyháza újratelepítésének 270. évfordulóját ünnepelték május 12-én a Kálai gyűjteményben. Tulajdonképpen itt három kiállító anyagát tekinthetjük meg, hiszen látható Hamel József fotóriporter 50-es, 60-as évekbeli fotói Nyíregyházáról, láthatók a Révész Géza fotós mai Nyíregyházát bemutató fotói, illetve láthatók Balázsi Pált képeslapgyűjteményéből, közel 900 darabból kiválasztott kis szösztenet. Úgyhogy mondjam azt, hogy nagyon színes az anyag. Hatalmas raktárakkal és újabb jelentős átrakó kapacitással bővült a Transit Speed Kft. Az 1990-ben alapított cég Kisvárdán alakította ki új telephelyét. A vármegye egyik jelentős árufuvarozással foglalkozó vállalata eddig 110 hektáros logisztikai központtal, 57 ezer négyzetméternyi fedett raktárhelyiséggel és 11 kilométernyi vasúthálózattal rendelkezett Mándok közelében. Ezt bővítették a most átadott beruházással. Ezért is döntöttünk úgy, hogy Magyarország a lehető legjobban kiveszi a részét abból, hogy a nehéz, az amúgy is nehéz helyzetben lévő országokban ne jöjjön létre kezelhetetlennek bizonyuló élelmiszer ellátási válság. Így jöhetett létre az a helyzet, hogy Ukrajna nyugati határán, itt Magyarországon jöttek létre a legnagyobb vasúti átrakodó kapacitások. És annak ellenére, hogy nekünk a többiekhez képest egy rövid határunk van Ukrajnával, ez egy hatalmas teljesítmény, hogy Ukrajna nyugati határán a legnagyobb vasúti átrakodási kapacitások itt Magyarországon jöttek létre. Ezzel nagy segítséget tudunk nyújtani abban, hogy az ukrán gabona és más mezőgazdasági termények tranzitja az európai kikötők felé meg tudjon valósulni. Ökumenikus istentisztelettel vette kezdetét május 20-án a Szabolcsban rendezett Vármegye nap. Az eseményt minden évben más helyszínen rendezi meg a Vármegyei Önkormányzat, annak dátuma, azaz a május 20-i hétvége azonban egy 2005-ben hozott határozat szerint változatlan. Ez is arra az 1092-es zsinatra emlékeztet, amelyet éppen a településen tartott Szent László király, és amely fő apropója volt annak is, hogy a települést történelmi emlékhelyé avassák idén. Eddig a Vármegyében három történelmi emlékhely volt, a Kölcsei emlékére a Szatmár Cseke, Kölcseinek a síremléke, Nyírbátorban a Bátori Vár, illetve Pócs Petrében a emlékezetes események, helyszínt adó település. Immár a negyedik történelmi emlékhely lesz Szabolcs település, ez nagy büszkeségre adok ott számunkra, és hát reméljük, hogy egy nagyon szép napot töltünk el itt Szabolcs településen. A korábbi esős idő után nagyon jó idő van, és látom, hogy gyülekezik a közönség, és sokan is leszünk.
Különleges esemény történt május végén a Nyíregyházi állatparkban. Amerikai bölényborjú született. A csöpség a látogatók szeme láttára jött világra. Születése után szinte azonnal lábra is állt, és azonnal csatlakozott a bölény csapathoz. A tavaszi és nyári időszak azért is varázslatos a Nyíregyházi állatparkban, mert konkrétan a látogatók előtt jönnek sorra napvilágra az apróságok. Az amerikai bölény csapatban is most már egy kis borjúval gazdagodott a gyűjteményünk, hiszen az egyhetes kis állat, az üszőborjú a látogatók előtt született. Az apróság másfél órával a születése után már lábra is állt, és ilyenkor még főtáplálék az anyatej, de később a szálas takarmányt is elkezdi fogyasztani. Az amerikai bölények egyébként társas állatok, egykor 100 000 csordákban vándoroltak a prériken, állományuk elérhette az 50 millió egyedet is. A faj az emberi pusztításnak köszönhetően a 19. században a kihalás szélére sodródott. Túlélésüket az 1905-ben megalakult amerikai bölényvédelmi társaságnak köszönhetik. Ma állományuk, mely főként nemzeti parkokba szorult vissza, 50 000-re tehető, és ezzel úgy tűnik, biztosítva van a faj fennmaradása.